morning everybody, I'm Paolo Gualandi and today we'll talk about pre-assembled metallic units for reinforced structures and the case of motion. Paolo Gualandi vagyok, és a mai esetben egy előszerelt fém erősített talajszerkezetek című előadást fogok tartani. Okay, reinforced structures have been used more and more in civil engineering constructions, especially in the last 20 years. Az erősített talajszerkezeteket egyre gyakrabban használják az építőmérnöki megoldásokban, különösen az utóbbi 20 évben. Because more economically and environmentally favorable than traditional solutions. Ugyanis gazdaságosabbak és megbízhatóbbak a hagyományos szerkezeteknél. Polymeric coated hexagonal mesh is widely used as a reinforcement. Miért használunk acélhálót erősítőelemként? When the wire is made of steel wire with metallic protective coating and additional polymeric coating. Egy lágyacél drót a tartó elem, erősítőelem, amit zilorganizott bevonattal látunk el, és még időjárás elleni védelemként műanyag bevonattal. The concept is to have elements which have a facing. A szerkezet koncepciója az, hogy egy homlokzati elemet készítünk, And a reinforcement part to stabilize the soil. Amit bekötünk a talaj stabilitását biztosító erősítő elemekhez. Different kind of facing, vertical stone facing, like gabion. Különböző homlokzati kialakításokat építhetünk meg, függőleges gabion homlokzatokat. Incline vegetated facing. Egy hátra döntött, nézettel telepített homlokzatot láthatunk itt. And when the aesthetic purpose requires it, inclined stone facing. És hogyha az esztétikai követelmények megkívánják, akkor egy szintén szögtámfalat építünk kő burkolattal. So those are the units are made this way for vertical gabion facing. A függőleges gabion homlokzathoz itt láthatjuk az alapszerkezetet. Basically we have a unit made of a gabion box and a reinforcement of steel wire mesh. Egy gabion kosár az alapszerkezet, ami a kosár szerkezettel egy anyagból készül erősítő bekötő elemhez kapcsolódik. A geotextile here is also always needed for separation between the backfill and the stone filling. A visszatöltött anyag és a kő homlokzat között elválasztó geotextilát építünk be. When we have a green facing, the units consist of a sheet of double twisted mesh from the top, the facing and the bottom. A zöld homlokzat esetén a szerkezet egy duplán sodrott acélhuzalból készült hálóból áll, ami egyrészt a homlokzatot is kialakítja, és vele szerves részként az vízszintes erősítő elemet. In the facing, an additional welded mesh panel, ties and triangles to keep the inclination of the facing. Homlokzatot megerősítjük egy acélhálóval, amit háromszög merevítő elemekkel tartunk helyzetben. The version with stone facing is very similar. The only difference is that the panel at the front is hot dip galvanized for aesthetical reasons. Nagyon hasonló ehhez a kő-gabion homlokzat kialakítású szerkezet is. A különbség annyi, hogy tűzihorganyzott homlokzati kisegítő, erősítő rácsot építünk be.
For structures exceeding 6-9 meters of height, is usually necessary to integrate with high strength geogrid. 6-7 méter szerkezet magasság felett rendszerint szükséges, hogy vízszintes georács erősítő elemeket építsünk be. With this technology has been built the tallest reinforced soil structure in the world. Ezzel a technológiával építettük meg a világ legmagasabb erősített talajszerkezetét. It is an airport in India and it is 80 meters tall. Indiai repülőtérhez tartozó szerkezetről van szó, melynek legnagyobb magassága 80 méter. And also the tallest structure in Europe, it is in Albania, it is 37 meters tall. Az európai legmagasabb hasonló jellegű szerkezet Albániában található, legmagasabb pontján 37 méter magas. What about the product certification in the European Union? Beszéljünk az Európai Unióban szükséges terméktanúsítványról. Each manufacturer must obtain a European Technical Assessment, ETA. Minden gyártónak meg kell szereznie az európai műszaki kiértékelő tanúsítványt. And consequently can obtain the CE mark on the product. Ennek megléte után kaphatja meg a CE jelzetet. About durability, the design life of steel wire products is defined on a specific norm. A szerkezet tartóságát bizonyos szabványkövetelményei szerint kell meghatározni. From the distance it is in small letter, but the message is for long-term durability, it is always required to have polymeric coated wire. Hosszú távú tartós szilárdság esetén mindig tűzihorgonyzott és műanyag bevonattal rendelkező hálós szerkezetet kell alkalmazni. Now the class are defined in terms of between C2 and C5. The most proper class to be used, for example, for infrastructures is C4, that is high aggressive class. A környezet talajagresszivitás osztálya C2-C5 között változik, leginkább a C4-es osztály az, ami jellemző az épített szerkezetekre. Normative situation, state of the art. A szabványok, amelyek ezen szerkezetek tervezésére vonatkoznak. Is still in place the Eurocode 7 Geotechnical Design issue in 2004. A 2004-ben kiadott, de még hatályban levő geotechnikai tervezésekre vonatkozó Eurocode 7-es. But at that time it did not include a chapter, an instruction for the design or reinforced soil structures, and azonban a szabvány kiadásakor 2004-ben még nem vették figyelembe az erősített talajszerkezetek tervezésére vonatkozó szempontokat. And clear indication how to implement geosynthetics and steel reinforced mesh. És hasonlóképpen a geoműanyag és acélhálós erősítő elemek megvalósítását sem. Due to this normative gap, two special national guidelines have been issued and used as a reference in all Europe. Az Eurocode 7-es ezen hiánya miatt két nemzeti szabványt adtak ki, amelyek figyelembe veszik, két új nemzeti szabványt adtak ki, melyek figyelembe veszik az Eurocode alapelveinek határain belül a hiányzó két tényezőt. So, BS 8006 from the United Kingdom and ob-jektumokat 2010 from Germany. Ez a két szabvány az Egyesült Királyság BS 8006 2010-es, illetve a német ob-jektumokat 2010-es szabványa. They deal with geosynthetics and steel mesh reinforcement very similarly. Ez a két szabvány nagyon hasonlóképpen kezeli az erősítő georácsok, illetve acélhálók tervezési kérdéseit. So now it's small letter, but the logic is that there is the definition of a long-term strength
of the reinforcement. A sok szövegből a leglényegesebb az erősítő elem hosszú távú tartós szilárdsága, Which is obtained by the tested resistance of the material. Ezt a szilárdságot az anyag tényleges vizsgálatokkal nyert rövid távú szilárdságából származtatjuk, By reducing this value with some coefficient. és pedig úgy, hogy a kapott mért értéket bizonyos csökkentő tényezőkkel módosítjuk. To take into account creep effect, Figyelembe vesszük a kúszás hatását, installation damage, a beépítési károsodást and environmental impact. és a környezet hatását. That one was ob-geo. This is the same with different letter from BS 8006. Ugyanezt mondja el, talán más szavakkal a BS 8006-2010-es szabvány is. And again, we can see reduction factor for creep, Láthatjuk, hogy használja a kúszásra vonatkozó redukciós tényezőt, installation damage, a beépítési károsodásra, weathering, az időjárás hatását figyelembe vevő, and chemical environmental effects. és a környezeti vegyi hatásokat figyelembe vevő csökkentő tényezőket. Now, what is new is that in 2024 will be issued the new Eurocode 7. Új hír mindenképpen az, hogy 2024-ben kiadják az Eurocode 7-es új változatát. This update of the norm will include both geosynthetics, A szabvány ezen módosított kiadása már tartalmazni fogja a geoműanyagokra vonatkozó szempontokat. and also steel mesh reinforcement will be included. Továbbá a műanyag bevonatú tűziorgazott acélhálók szilárdsági szempontjait. The differences are mainly two in the way they will be treated. A különbségek elsősorban az egyes anyagok figyelembevételének módjában találhatók. Polymeric geosynthetic suffer of creeps, steel doesn't. A műanyag rácsoknak kúszása van, az acélhálónak nincs kúszása. Geogrids, woven geogrids, when they are during the installation suffer damage and the reduction in strength is immediate. A műanyag rácsok, ha beépítés közben megsérülnek, azonnal veszítenek a szilárdsági értékükből. The damage on steel mesh is only on coating, so the reduction in strength is only after long term. Míg a műanyaggal bevont acélhálóknál, hogyha ez a károsodás csak a műanyagot éri, esetleg áthatol az acélig, nem azonnal, hanem az idő múlásával fog korrózió eredményeként megjelenni a jellemző értékekben. So the new concept of representative value of a material is introduced in the new Eurocode. Az új Eurocode az anyagra jellemző úgynevezett reprezentatív szakítási ellenállás jellemzőt vezet be. And for each material, this representative value is the product between the short-term tensile strength of the value, the one that is from a tensile test, multiplied for a factor that take into account the anticipated loss of strength with time. A hosszú távú szilárdságot az azonnal mért, tehát rövid távú szilárdság, és egy olyan csökkentő tényező szorzataként kapjuk, egy csökkentő tényező az anyag idővel bekövetkező szilárdság csökkenését veszi figyelembe. So, visually, as I said, TK, the characteristic tensile strength, is the result of a tensile strength on the steel mesh. Láthatjuk ezen az ábrán egy tényleges szakító próba testet, amelyből a közvetlen eredményeket kapjuk, és ebből számítjuk az előbb említett csökkentő tényezőkkel a jellemző szakító szilárdságot.
And the testing procedure is described in the norm, of course. A szabvány leírja természetesen a vizsgálati eljárást. Then the other factor to reduce the characteristic value is the product of two different effects. A két következő hatás is csökkenti az eredményről kapott hosszú távú szilárdságot. The mechanical damage during transportation, installation and implementation in the project. Az első az erősítő anyag szállítása, beépítése és az azt követő kivitelezési munkák okozta károsodást. And adverse effect of degradation due to corrosion during the design life of the structure. A tervezési élettartam alatt bekövetkező korrózió eredményeként jelentkező szilárdságcsökkenés. Clear procedures for their evaluation is described in the new Eurocode. Az új EC7-es egy világos eljárást fog leírni ezen szempontok kezelésére. To give you an idea, this is a table depending on the type of filling from crushed stone till silty sands. A táblázat különféle töltőanyagokra ad nekünk szempontokat. A bal oldali oszlopban látható az zúzott kő, a durva kavicsa, a homokos kavicsa, homok, a iszapok és vagyagos anyagok felsorolása. The short-term damage is negligible, while the long-term damage is up to 18% where crushed stone damaged the polymeric coating. Can you go back, please? Yeah, sure. Látható, hogy a rövid távú károsodás 1, tehát ott nem csökkentek még a szilárdsági értékek, és a legnagyobb károsodást a zúzott kő okozza 18%-os szilárdságcsökkenéssel a felső sorban. Quick comment about the guidelines that were issued from neighboring countries like Czech Republic and Slovakia. Pár szót beszélek azokról az irányelvekről, melyeket a szomszédos országokban, Csehországban, Szlovákiában adtak ki. Again, to fill the normative gap that existed due to the incompleteness of the previous Eurocode. Ezeket a az irányelveket is a jelenlegi érvényes Eurocode 7-es hiányosságainak a kezelésére, orvoslására adták ki. The main point is that all reinforced structure system should be certified as a system and not as a sum of different components. A szabályozás lényege, hogy egy erősített szerkezetet rendszerként kell kezelnünk. Nem a rendszer elemekre kell szabályokat előírni, hanem a rendszerelemek együttes beépített állapotában megvalósult szerkezetre kell követelményeket előírni. Then all the elements composing the system should be proven for a durability higher or equal to 100 years. A rendszert alkotó valamennyi elemet legalább 100 éves működési élettartamra kell tanúsítani. Also, in the proximity of 6 meters to our road structure, the environmental class is C4. It means high aggressive because of the impact of the icing salt that are normally used in the winter. Az útpálya szerkezet 6 méteres környezetében a teljes környezetet C4-es agresszivitású közegnek kell tekinteni, elsősorban a fagy elleni sózás eredményeként. Again, the resistance of each component should be intended in terms of long term, considering all the degradation effect of the time, such as creep, installation damage, etc. Az előbb említett, tehát a kúszási veszteség, a beépítési károsodás, a utómunkálatok környezeti károsodás eredményeként jellemző szilárdság csökkenést figyelembe kell venni a rendszer valamennyi elemére. As a result of all these comments, for reinforced soil structures with green facing,
it has been required to prove the UV resistance of the polymeric geogrids in the facing. Zöld rézsük, illetve támfalak esetében tanúsítani kell a homlokzaton szereplő geoműanyag elemek UV-állóságát a teljes szerkezeti élettartamra. For the reinforced structure with mineral facing, the facing with geogrids exposed to environment, to the sun, is not allowed. Kő-gabion homlokzatú szerkezetek esetében tilos geoműanyagot alkalmazni ott, ahol az a környezetnek, tehát az UV-sugárzásnak ki van téve. The efficiency between the facing elements, gabions or whatever, and the reinforcement should be proven. Bizonyítani kell az erősítő elemek és a homlokzati elemek hatékonyságát. In addition, this is, I would like to highlight that the authorities has made a requirement in terms of corrosion protection to have the best possible available materials in the market. A hatóságok a piacon megtalálható, elérhető legjobb korrózióvédelmi eljárásokat követelik meg a fémszerkezetek korrózióvédelmére. This means that for welded gabions in Czech Republic is required to have zinc aluminum 10% alloy as a metallic coating. Ez azt jelenti, hogy például a Cseh Köztársaságban a CN 10% AL bevonat legalább 350 g/négyzetméteres vastagságban szükséges a hegesztett acélhomlokzati szerkezetekhez. For double twisted wire mesh, the coating should be zinc aluminum 10% alloy plus high adhesion polymeric coating. A duplán sodrott drót hálós szerkezetek esetében hasonló tűzihorgonzott 10% alumínium tűzihorgonzott bevonatra, és ezen felül még műanyag bevonatra van szükség. This is a very demanding requirement. There are 2 producers in the world capable to produce this quality of wire. Ez nagyon szigorú követelmény, a világon mindössze 2 olyan gyártó található, amely ki tudja elégíteni ezen követelményeket. Very similar is the approach of Slovakia. I can only add the requirement that in Slovakia, when the inclination of the slope exceed 1/1.5, facing elements are required. Nagyon hasonló a cseh szabályozáshoz a szlovák szabályozás, csupán annyival egészíteném ki, hogyha az 1,5-höz, tehát a 33,7 fokot eléri a rézsüszög, akkor homlokzati elemek beépítésére van szükség. Also in Slovakia is required to have high abrasion resistance polymeric coating to minimize the risk of damage during installation. A szlovákoknál követelmény még a beépített erősítő elemek nagy kopásállósága, mellyel a beépítés során bekövetkező károsodást kívánják csökkenteni. So this is, okay, skip. So let's see now what was done in Hungary. Most nézzük meg, hogy mit építettünk Magyarországon. In 2022, together with our partner Solidex and Gradex, we delivered a project in Mosonmagyaróvári. Mosonmagyaróváron építettünk a Solidex és Gradex partnerünkkel együtt egy szerkezetet. So for the I think southern bypass. A déli megkerülő részeként. So from general to particular, here there is the road overpassing the railway. Itt láthatjuk az utat, amelyik a vasút fölött halad át. And here we have the road that you have to pass above the existing railway line. A meglevő vasútvonal fölötti átkötő szakasz. So here we have a ramp, an overpassing made of a ramp, a vertical wall with a ramp. Függőleges oldalfalú felhajtó. A concrete bridge. Egy betonhíd. And then a ramp to go down. Egy
lehajtórámpa. Yeah, here we see it better. This is the two sides of the same ramp. A rámpák oldalán láthatjuk itt. One ramp was 120 meter long. Az egyik 120 méter hosszú volt. Maximum. Maximális magassága. Okay. The second one is 175 meter. Másik pedig 175 méter hosszú. Okay. In orange you can see is highlighted the face, the gabion facing of the. Narancsárgával láthatjuk a gabion homlokzatot. This is the typical cross section. Ez a bonyolult keresztmetszet. Terame system, these gabion facing elements with steel reinforcement mesh. A homlokzati terrames rendszer elemek a vízszintes beépített talajerősítő rácsokkal. Plus geogrid crossing the structure from one side to the other. Az elemnek része a falpince, ami benyúlik a szerkezetbe, és a teljes szélességben műanyag georácsokat is beépítettünk. The total wall surface amounted to 3,800 square meters. 800 négyzetmétert tesz ki a fal teljes felülete. And almost 1,400 pieces of Terame system. This is the sketch of the units used for the construction. Most of the units were 3 meter wide. Az elemek többsége 3 méter széles volt. The gabion box 80 centimeter wide. 80 centiméter. The length of the reinforcement 2.5 meter. 2,5 méter a bekötő szakasz hossza. And 1 meter high. 1 méter a szerkezet magasság. With a partition of the box inside the box every meter. Két belső válaszfallal méterenként. Here the detail of the reinforcement. This is 1 meter. 1 méter magas homlokzaton. Here we have the gabion box. Gabion kosár. We don't see it well, but here at the bottom there is the steel mesh. De alul van egy acélháló. And this one thicker is the geogrid. A vastagabb vízszintes elem a georács. That passing below the elements. In this case. A homlokzatig kimegy, tehát a gabion kosár vízszintes részét bekötő elem alatt ki a homlokzatig. And here, where of course the element is 1 meter, arrive just against the box. És 1 méter magas a szerkezet, ahol a közbenső georács pedig értelemszerűen a hátsó falig nyúlik csak. These are pictures from the construction. This is the first layer. Az építés különböző fázisait láthatjuk, az első réteg beépítését. Here the situation with the second layer. Here you can see the concrete, the bridge. A betonhíd támszerkezetet. You can also see the geotextile that of course is used to separate the stone with the fine filling of the bank. A geotextíliát, amelyik elválasztja a gabionköveket a finom szemcsézetű töltésanyagtól. Here you can see a process during the installation. A beépítés folyamatát láthatjuk. The worker here have installed a temporary steel frame. Ideiglenes acél állványzattal segítettük a beépítést. To support the gabion facing during the installation and install the stones and make the facing straight and pleasant. És segít egyenes homlokzatot kialakítani. And this is the result. You see here, this is the maximum height. You see here the concrete bridge. Itt láthatjuk az eredményünk kapott szerkezetet, a külön betonhíd szerkezetet. With the wall resulting with a very nice aesthetical finiture. Esztétikus kialakítású fallal. And here we can see the final part of the installation. We can see the steps in the ramp. Láthatjuk, amikor még lépcsőzött a gabion felső sora. Eventually, before the installation of the cornice at the top, gabions, they were shaped to reach the inclined shape. A végső lezáró gerenda elkészítése előtt a gabionokat egy egyenes lejtős felületre alakítottuk ki.
Thank you for your attention. If there is any question, I will be happy to answer. Köszönöm figyelmüket, a kérdésük van, szívesen válaszolok.